Szép estét kívánunk mindenkinek, sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Pécsi Tudományegyetem International Seasons aktuális előadásán, aminek a fő témája ma, és az egyetlen témája ma, az a Bamako, ugye a Budapest Bamako Rally, és egészen konkrétan az a csapat, aki az egyetemünket is képviselve vett részt ezen. Hogyha sok szeretettel köszöntöm dr. Gonda Tibort, Barnaki Zoltánt és Szász Istvánt, akik hárman nekivágtak ennek az embert nem kímélő utazásnak. És hát szintén sok szeretettel köszöntöm dr. Tarrós Istvánt, a nemzetközi igazgatónkat, és át is adnám neki a szót, hogy vezest fel ezt a kis estét. Köszönöm szépen Györfi Zoltán igazgatónak, a kapcsolati igazgatóságát vezeti az egyetemnek. Szeretettel köszöntök én is mindenkit, és hát nagyon jó, hogy visszatért a csapat. Azért ez egy fontos dolog, hogy elment, de vissza is tért, annak azért örüljünk, pláne egy ilyen út után. Amiről azt lehet olvasni 2024-ben, a világ legnagyobb amatőr rallia, Afrika legnagyobb humanitárius vagy karitász rallia, és hát minden egyebet is lehet olvasni róla. De hát akkor rögtön csapjunk bele, és kérdezem azt, hogy mik voltak a motivációk, meg hogy hogyan jött ez az egész gondolat, hogy elindul a csapat, összeáll egy csapat, és elindul a Budapest Bamakon 2024-ben. Köszönöm a szót. Gyakorlatilag nekem több mint 10 éves vágyam volt, hogy részt vegyek ezen a rallin. Igazából a kalandot kerestem, és én úgy szeretek utazni, úgy szeretek országokat megismerni, hogy egy nyers valósága van. Nem a turista oldalát, hanem a tényleg érintetlen dolgokat, és itt ezekkel tudtunk szembesülni. Hál' Istennek találtam 2 olyan barátot, akik első szóra mondhatni csatlakoztak, és ami a legszebb volt az egészben, és amitől igazából féltünk, hogy 30 napig összezárva hogyan fogunk kijönni egymással, mondhatom azt, hogy nagyon jól, és őszintén mondhatom azt, hogy szerintem elmélyült még a barátságunk ezen a 30 nap alatt. Én is szeretettel köszöntök mindenkit. Nekem a legrosszabb rémálmomba se jutott eszembe, hogy én egyszer menjek a Budapest Bamakóra, amíg én valahol ilyen italozás közben Zoli nem mondta, hogy a 2 betervezett barátja visszalépett, és valakinek be kéne ugorni, mert ő benevezett. És mivel én szeretek utazni, meg turizmust oktatok és kutatok, de mint felelős turista soha nem mennék olyan országba, amit a Magyar Külügyminisztérium utazásra nem javasol. Ezért gondoltam itt az alkalom, hogy megszegjem ezt a szabályt, és valamiféle ilyen szervezett formába csatlakozva a Bamakós közösséghez, akkor elmennék a Zolival, és akkor így egy hirtelen ötlettől fölbuzdulva csatlakoztam hozzá. Tehát én őszintén meg kell mondjam, nekem nem volt ez 10 éves álmom. És 2 héttel ezelőtt még az se volt álmom, hogy valamikor visszamennék oda, de azért, ahogy így távolodok az élménytől, egyre szépül, és lassan már ott tartok, hogy szívesen visszamennék még egyszer. Én is szeretettel köszöntök mindenkit. Az én motivációmhoz annyit kell tudni, hogy én történelem földrajz szakon végeztem az egyetemen, tehát eleve bennem volt ez a földrajzi érdeklődés a kultúrák, a tájak iránt. Elég sokat utaztam én is, talán nem annyit, mint te, és főleg Európában voltunk, illetve Tiborral egyszer megjártuk Indiát, ami szintén egy ilyen kultúrsok élményt váltott ki bennem, és azóta gondolom azt, hogy mindenkinek, önöknek is javasolnám, hogy terápiás célból mindenképpen jussanak el egy ilyen helyre, és az Zolival egyetértve nem a turista gettókba kellene menni, hanem tényleg azokra a helyekre, ahol tényleg az emberek élnek, mert itt lehet megismerni valójában az országot, és hát amikor mi itt még annak idején a Tóth József professzorral ugye utaztunk Európában, nagyon sok helyre mentünk, akkor még voltak ilyen lehetőségek az egyetemen, mindenféle programok révén mi úgy mentünk mindig, hogy fölkészültünk az adott útra, és mindenki, amit tudott, a saját szakterületéről hozzátett az úthoz, úgyhogy mi is azért úgy mindig próbáltuk értelmezni, hogy merre járunk, tehát nem pusztán turisták voltunk, hanem próbáltuk, hát hanem is tudományosan, de mindenképpen valahogy az átlagember szintjén értelmezni a látványt, és az szerintem sikerült is. És pont ezt szeretném kötni a következő kérdést. Ugye az útvonalat ismertétek, az útvonal azért az elmúlt időszakban változott, tehát az eredeti koncepcióhoz képest ugye mindig egy picit azért a szervezői az útnak és ennek a rallinak figyelik azt, hogy
pontosan a térség országaiban milyen folyamatok zajlanak, és azért ez pontosan az a térsége, például az egyik olyan térség az afrikai kontinensnek, ahol azért elég komolyan zajlanak a folyamatok, mondjuk így, tehát mindenféleképpen politikai értelemben az elmúlt mondjuk néhány évben csupán számos és számos katonai puccs látott napvilágot az országok között sokban ebben a nagy makrorégióban. Tehát, hogy hogyan készültetek az útvonalra, és pont amit mondasz István, igen, átlagember, de hát pont amit mondtál, tehát mégiscsak egy olyan előképzettség birtokában történt földrajz, és sok utazással mögöttetek, hogy azért valószínűleg egy kicsit mélyebben tudtak ezekbe az országokba előzetesen is beleszagolni. Honnan voltak információitok, honnan tájékozottatok, mennyire készültetek fel az utazás mentén lévő, az út mentén lévő országokat illetően? Most megyünk visszafele. Én ugye voltam már Marokkóban 20 évvel ezelőtt, hát döbbenetes a változás egyébként ahhoz képest. Most mondhatnám, hogy jó irányba, mert hát a civilizációt, amit mi azt gondoljuk, hogy nekünk az fejlett ország, azt ugye mi civilizációs mércénkkel mérjük, és hát rengeteg információ a rendelkezés. Hát amikor még én mentem Marokkóba, akkor voltak a panoráma útikönyvek, ugye, és akkor abból, amit gondoltunk, hogy meg kéne nézni, azt megnéztük, és hát kizárólag papírt, nem is értem, hogy tudtunk eljutni. Hát volt ez az Interrail program, ami 20-valány éves korig egyébként, aztán most is van, és ott jutottunk el egy ilyen 1 hónap alatt, hogy elmentünk Skóciától, meg minden, és akkor lejutottunk, mert még oda is érvényes volt az Interrail, és egészen Marrakesig el tudtunk menni, utcán aludtunk, tehát olyan higiéniai viszonyok között. Én ezt nagyon élveztem egyébként, de ma már nem élvezném ennyire, mert közben eltelt egy kis idő, és hát most már ugye van Wikipédia, netünk az végig volt, menet közben tudtunk tájékozódni, és majd elmondják a srácok, hogy egy rendkívül jó itinert kaptunk a szervezőktől, tehát minden dicséretet megérdemel, rengeteg információval el voltunk látva, és hát menet közben a szállásunkat, akár az éttermet, akár éppen a látnivalókat, amiket mellett elmentünk, gyakorlatilag digitális technológiával követtük. Én mondtam is a srácoknak, hogy ez úgy lenne érdekes, hogy most félreraknánk a telefont, és vissza a múltba. És akkor csak a papírtérkép, meg a panorámúti könyv, vagy még az se, meg a helyeket kérdezzük meg, hogy mi merre van, de aztán már túl kényelmesek voltunk ehhez. Hát kicsit visszamentünk a múltba, mert biztonság kedvéért vittünk papír alakú térképet, hát ha az elektronika megadja magát. Ennek ellenére ugye vittük a GPS-t is, de az egész rallyról azt tudni kell, hogy ez nem olyan, mint a Dakar. Ez egy kvázi nulla asszisztenciás rally, semmi segítség nincs. Ha az autóval bármi történik, defektet kapsz, elfogy az üzemanyag, fejreállsz vele, a te feladatod, hogy megold. Kéri a társaktól segítséget, egy másik arra jár autótól, a helyiektől kéri segítséget, de nem fognak eljönni helikopterre kimenteni téged. Egyetlen egy esetben jönnek segítség, amikor életveszélyes helyzetbe kerülsz, akkor megadtak egy telefonszámot, de abban az esetben csak ha életveszélyes helyzet van, akkor kell felhívni őket. És ahogy István is mondta, nagyon jó itinert kaptunk, leírták a politikai helyzetet, leírták, hogy éppen az aktuális valutát milyen árfolyamot lehet körülbelül váltani, mennyibe fog kerülni az üzemanyag. Azt is leírták, hogy itt vigyázzatok, mert nehezebb lesz üzemanyaghoz jutni, mert nagyon ritka a benzinkút hálózat, de ugyanakkor nem volt meghatározva konkrét útvonal. Azt mondták, hogy mai napon itt van a tábor, innen indulunk, innen 370 vagy 700 valány kilométer távolra lesz a következő táborunk, GPS koordinákkal megadva, és a te feladatod, hogy megtaláld az útvonalat, hogy oda eljussál, és minden probléma nélkül jussál. Nem volt kötelező ott tölteni a táborban a napot. Ha éppen úgy gondoltad, hogy 3 napja nem fürödtél, és már éppen koszos vagy, mert nem bírjátok egymás szagát, akkor kerestünk egy szállodát, lefürödtünk, tisztába tettünk munkat, és csatlakoztunk a következő táborba a többiekhez. Szerencsés helyzet volt, hogy viszonylag korán kellett regisztrálni, erre te emlékszel, szerintem ami január-februárban kellett azt hiszem regisztrálni, tehát egy évvel előtte, így volt időnk azért fölkészülni szakmailag is, de a szokásainkat meg kellett változtatni, mert én ahhoz vagyok hozzászokva, vagy valahova utazok, akkor szeretem megnézni a honfitársaim blogbejegyzéseit. Miket írnak, mert mégis az nekem hitelesebb, mint hogy valaki a saját magát dicséri, hogy milyen szép hely.
Hát itt Mauritániáról azért nem sok honfitárs blogbejegyzést találtam, tehát rögtön rákeltőjek, hogy itt turisztikailag ezek közül egyedül Szenegál az, ami értelmezhető, tehát Szenegálban már magyar, afrikai utazási irodák viszik a csoportokat, tehát ott van egy viszonylag kialakult turisztikai infrastruktúra, tehát oda nyugodtan lehet menni, jó úthálózat, de Guinea, Sierra Leone, Mauritánia az ilyen szempontból egy fehér folt a turizmus szempontjából. Úgyhogy akkor támaszkodtam az itinerre, illetve a történelmi hagyományaimra, és mindjárt itt az elején elárulom, hogy nagyon kellemes meglepetésért, mert én Nyugat-Szaharára úgy emlékeztem, hogy én még már felnőtt voltam a Krudinák Lajos idejében, és jöttek a tudósítások, hogy ott a Poliszárió éppen kivel harcol, meg hol van elaknásítva, minden. Ehhez képest Nyugat-Szahara egy ilyen presztízs része lett Marokkónak, ők akarják demonstrálni, hogy ez aztán mindig is oda tartozott, már római időktől kezdve, ezért remek úthálózata van, a szubjektív biztonságérzetünk nagyon jó volt, mert rengeteg rendőr állt az utakon, ennek mi is kimondottan örültünk, mert minket nem bántottak, csak szalutáltak nekünk, mert van respektje a Bamakónak. Tehát az első ilyen pozitív meglepetése, meg ugye egyik éjszakát ott töltöttük a Nyugat-Szahara egyik városába, tehát látjuk, hogy a közpénzeket tolják oda be, locsolt, zöld parkok vannak a 40 fokos melegbe, nagyon erős közvilágítás, új szállodák, és viszonylag jó árok és esti élet. Tehát ez teljesen meglepett. A másik ugyanilyen pozitív meglepetés Mauritánia volt, mert ott az itinerbe azért minket eléggé beparáztattak. Ugyanis Mauritániában volt az utolsó terrorcselekmény a Dakar rally életében, tehát ott komplett likvidáltak egy csapatot. Sajnos azóta nem viszik arra Dakart. Ezt azért nekünk leírták. A Bamako történetében ott volt az egyetlen halálos baleset. Tehát ezek után már remegő lábakkal léptünk be Mauritániába, és ahhoz képest meg csak kedves emberekkel találkoztunk, segítőkészséggel. Az István navigáción köszönhetően remek szállást találtunk Nokcsatba, a fővárosba, amitől ugye az ember földobódik, és így szép emlékkel tud végigmenni egy országon, annak ellenére, hogy speciál Mauritániát nem ajánlanám senkinek, mert turisztikai szempontból nem tekinthető egy szép országnak. Többször felmerült már, hogy azért ez egy eléggé kilépés a komfortzónából sokatoknak. Ugye itt a térkép mögöttünk az afrikai szakasz mutatja, de az első komfortzónából kilépés nektek már Nizzában megtörtént, ha egy szakaszt elindulunk az egészen, tehát már Európában volt az első kalandotok, ami azért meghatározta egy picit talán a további részét is. Igen, ez az első fórum, ahol erről nyíltan beszélünk, de azt gondolom már elég messze vagyunk az eseményt, hogy elmondhatjuk. Péntek délután 3-kor elindultunk Budapestről, úgy beszéltük meg, hogy ketten dolgoznak, egy pihen hátul. Én szombat reggel éppen aludtam, ugye non-stop akartunk lemenni Közép-Spanyolországig, mikor 5:30 körül hátra szól az István, hogy Tibor, baj van, tönkrement a kuplungunk. Tehát Nizzáig jutottunk. Na most gondolják el azt a nyomást, ami rajtam volt, hogy egyetemi csapat, én egyetemi oktató vagyok, és mindenki rajtam fog röhögni, hogy elindultunk a Budapest-Bamakon, és sikerült Nizzáig eljutni. És szombat reggel volt. Ugye a franciák mentalitását ismerjük, tehát bárkit hívtunk francia nyelven kívül, senki nem tudott, mi meg speciál a franciát pont nem beszéltük, úgyhogy Hollandiából segített az egyik unoka, a húgom nekünk levelezni, hogy jöjjön valaki értünk. Sikerült találnunk egy megbízható arab gyökerű vállalkozót, aki mondta, hogy trélerrel elviszi a kocsit, majd oda jött egy olyan autóval, még vonókötése volt benne, és a mi vontató kötelünkkel húzott el a 10 kilométerre lévő szervizhez, úgyhogy közben fölment autópályára, mint tilos, és azon rohant egy 70-80-nal, úgyhogy a Barnaki Zoli barátom először vett részt vontatásba sofőrként, mind a ketten életveszélybe érezték magukat. Ők azért hívtak engem, mert én a sofőr mellett ültem, hogy szóljak már, hogy lassabban menjen. Ő meg azért kiabált velem, hogy szóljak már a barátaimnak, hogy ne fékezzenek, mert nem szabad autópályán vontatni, és minél előbb be akar érni a célba. Na, így indultunk. Nem akarom ragozni, lényeg az, hogy 3 nap stressz volt rajtunk, mert mindig féltünk, hogy kész leszünk, mindig reménykedtünk, hogy hétfőn tovább megyünk, kedden tovább, mert ha szerdán nem mentünk volna tovább, akkor nem érjük utol a mezőnyt, és Mauritániában nem tudtunk volna bemenni, közös volt a vízumunk. És legjobban ez engem viselt meg, tehát én ez a 4-5 nap alatt mentálisan eléggé tönkrementem. Remélem annyira nem okoztam nektek problémát, mert barátaim azért tartották bennem a lelket, de ráadásul még volt egy kommunikációs csend, tehát nekünk lett volna kötelezettségünk folyamatosan tájékoztatni az egyetemet, de az első napokban még a barátainknak sem mertük megmondani, nem tudtuk, hogy kezeljük a helyzetet. Tehát szegény feleségem elment szombat este a bálba, és megkérdezik, hogy vannak a fiúk, és csak hümmögött, hogy biztos jól. Nem merte megmondani, hogy lerohadtunk.
voltunk, nincs zárva. Na, lényeg az, hogy szerda délutánra elkészültünk, beültünk, és 31 órát mentünk non-stop, az Zoli tudja hány kilométer elmondja, és csütörtök éjjelre Casablanca-ba voltunk. Itt eddig csak mentálisan voltam kikészülve, innentől kezdve már fizikailag is eléggé padlót fogtam, de akkor innen folytasd te. Hát ugye azt mondtuk, hogy nem adjuk fel a dolgot, mindenképpen utánuk megyünk, ha egy hét késéssel, akkor is végigcsináljuk az utat. Gyakorlatilag ezt a 2600 kilométert megtettük egy húzamban Nizzától Casablancáig, ugye benne volt még a komp is, majd másnap folytattuk az utat egy 28 órás etappal, azt mondtuk, hogy mindenképpen úton kell érni őket. Mi mentünk Marokkónak az északi részen, ott egy autópálya van, hál' Istennek azt hiszem Agadirig, mi ott viszonylag gyorsan tudtunk haladni, még a mezőny a déli részen ment a sivatagos dolgokon, ugye éjszaka megaludtak, mi mentünk éjszaka is, és hál' Istennek Nyugat-Szahara végén sikerült őket utolérni. Nagy örömünkre. Igen, tehát meghatároztuk, megállapodtunk abban, hogy az egész Bamako legnehezebb szakasz az európai szakasz volt. Tehát ha valami történt velünk, az csak itt történt. Ugye itt Spanyolországban még arra is felhívták a figyelmet, hogy nagyon figyeljünk az autófeltörésekre. Megtörtént, többekkel megtörtént. Afrikában ilyen élményünk nem volt. Tehát most azt nem azt mondom, hogy nem történhetett volna meg, de velünk ilyen nem történt, és másokról sem nagyon tudok. De az, hogy Európában többeket kifosztottak, meg ez a francia mentalitás, ez ugye hát nem segítette elő a komfort érzésünket. Óriási szerencsénk volt egyébként, és ez végigkísért minket folyamatosan, tehát nem kerestük magunknak a bajt, és a baj sem talált meg minket. Ugye van ez a mondás, ki volt rakva egyszer az egyetemre, hogy ha ki értelmesen néz a világra, arra a világ is értelmesen néz vissza. Hát mi pozitívan álltunk az egészhez. Műszaki problémánk innentől kezdve semmi nem volt. Ugye majd elmondjuk, vissza is jöttünk ugyanezen az autóval, most is ezzel jöttem. Ettől eltekintve semmiféle műszaki problémánk nem volt, csak itt Európában, úgyhogy mondtuk is, hogy amint túljutunk az európai szakaszon, már meg fogunk nyugodni a fejletlen és brutális Afrikában. Csak nem akarom húzni az időt ezzel, 2 mondat, de hogy azt higgyék, hogy nem készültünk fel. 2 szervizben is volt az autó, mindenhol azt mondták, a kuplunggal nem kell foglalkozni, ez kibírja, az rendben lesz. A másik pedig azt mondták a Honda márka kereskedésben hétfő reggel, mikor kinyitott, hogy körülbelül 1 hét az alkatrész, ha megrendelik. Miután szóba álltak velünk, az se volt egyszerű. Mondtuk nekik, hogy semmi probléma, mondják meg, hogy milyen alkatrész kell, 1 nap alatt elhozatjuk Magyarországról. Akkor kezdtek meg enyhülni. De azt még szeretném elmondani itt a pozitív hozzáállásunkra, hogyha valahol le lehetett robbanni, az itt volt. Hát 8 kilométerre álltunk meg egy Honda márka szerviztől. Hát hogyha ez a szenegáli és gínai határon történik, nem tudom, hogy honnan szerzünk egy ilyen kettős tömegű landkereket. A másik óriási szerencsénk, tényleg végigkísért minket a szerencse, hogy amikor nagy nehezen a francia szóba állt velünk, akkor elmondhatott a szervizbe egy autóra, mert ugye volt pont ez a paraszt sztrájk, le volt zárva minden, tehát már csak ezért is nehéz volt. 10 napot mondtak, és mondta, hogy jó, oké. Azt mindig mondták, hogy hatalmas kövér bonjour monsieur-vel menjünk be mindig a szervizbe, ezt szeretik, bonjour monsieur, és rámutatott egy autóra, hogy úgy képzeljük el, hogy ez az autó, ez ugyanilyen Honda, egy hete állít, és ugyanerre az alkatrészre vár. És hogyha megjön az alkatrész ma, vagy esetleg holnap, akkor meg fogjuk kapni. Úgyhogy ez tényleg ez egy óriási szerencse volt a szerencsétlenségben. Amúgy igen, tehát azért Afrika szerte tényleg járva, elsősorban azért a szubszaharai Afrikát, de hát ezeket a vonalakat is, hogyha lerobban egy autó, én nem egyszer láttam már, akik megszerelték ezt, tehát ők fogjanak, jó, oké, tehát ez az alkatrész, ez az elég kritikus alkatrész, tehát azt nem biztos, hogy meg lehet mondjuk ilyen dróttal kötözni, de nagyon sok esetben, tehát ők nem izgulnak, tényleg tekintenek bele pozitívan a jövőbe, azt úgy megdrótozzák az akármit is, úgyhogy, és akkor szépen megy tovább. A hozzáállás, amit szeretnék itt kihangsúlyozni. Az afrikai közösségi hozzáállás és az, hogy oldjuk meg, segítsünk, az egy teljesen alaptörténet, ezt gondolom nagyon sokszor átéltétek, akármilyen bajba kerül az ember, ott a közösség is rögtön segít, a legnagyobb bajban, a legkisebből is ad egyébként a többieknek. De a komfortzónából való kilépés, és kvázi az ilyen kihívásokra való felkészülés, és bárki, aki tényleg arra vetemedik, hogy akár Afrika bármely szegletébe eljuttassa magát, azért azzal is jár szerintem, de kérdezem, hogy bizony azért bekészít az ember
ezt-azt, jófajta kellékeket itthon már, hogyha adódik a helyzet, amit mentálisan nem lehet feltétlen feldolgozni, akkor legyen ott egy rohadt jó pálinka. Például csak, hogy így, tehát, hogy illetve, hogy egyébként tényleg minden étkezés előtt, akárhogy megy az ember, étkezés előtt, egy sluk, utána megett az ember, utána még egy, tehát, hogy tényleg a fertőtlenítés gyanánt is, ugye ez ott legyen. Ilyennel készültetek egyébként? És hogyha igen, akkor szeretném megtudni a mennyiséget, a minőséget és egyébeket. Mennyi volt betárazva, mi bű? Természetesen mi is készültünk jó magyar hagyományoknak megfelelően. Gyakorlatilag a 4x fél litert vittünk, szépen eldugva mindenhova. Azért tudni kell azt, hogy Mauritániába tilos bevinni az alkoholt, tilos fogyasztani, gyakorlatilag bűncselekménynek számít. Na most csak én magunk között elmondom, az itinerőben benne volt, hogy ne vigyetek, ha visztek, akkor is keveset Mauritániába. Úgyhogy mi is szépen nagyon minimális mennyiséget, mi is esténként megittuk a vacsora előtt, amikor egyáltalán volt vacsora. Az elején még nem is volt probléma, úgy éreztük, biztonságban éreztük magunkat, nem kap el bennünket se hasmenés, se semmi, akkor már kicsit lazábbra vettük a dolgot, hát beütött, ezt nem lehet megúszni. Mind a hármunkon végigment a hasmenés, ahogy kell, de azért a pálinka nagy szolgálatot tett. És igazán hozzátartozik, fél litert vissza is hoztunk. Úgy eldugtuk, hogy nem találtuk meg. Azért adtam a Zoli kezébe a mikrofon, mert igazából az ő pálinkáját ittuk, úgyhogy az, hogy milyen pálinkát vittünk. Ja, meg a Tiborét is, bocsánat, én nem vittem pálinkát, mert minek vigyek, ha már ennyi pálinka van. Egyébként volt a csapatban egy székely csapat is, és ők is hoztak rendesen pálinkát, de ők azt gondolták, hogy hát ők a székelyek, tehát velük nem történhet semmi baj. Na most, hogy bettek az út mellett ilyen löttyöket, ki volt rakva, és már aznap este ugye vérhas, hát azért ennyire nem, de hogy rákötötték este már őket az infúzióra, az biztos, hogy volt is ebből hír, hogy vérhas járvány tört ki a Bamakón, hát erről nem volt szó, de hogy volt ilyen, erre azért oda kellett figyelni, tehát azért mondom, hogy mi nem kerestük azért a bajt, a pálinka ezek ellen nem sokat véd egyébként, tehát ez nem feltétlenít semmit, de pszichésen fontos volt a tudat. De azért voltak itt a képen mögöttünk, azért látjuk, hogy egy ilyen kezdetleges afrikai wellness kezelést azért igénybe vettetek. Ez egyébként azért jó kép, mert látszik, hogy még, tehát ott vannak már a turisztikai erőforrások, de azért még nem úgy hasznosítják, mint itt Európában. Ez egy pozitív víznyomású melegvizes kút, gondolom itt is gáz vagy olaj után kutathattak. Ez a Nyugat-Szahara déli részén, Dakhla város közelébe található, a 15 dirham mélyen egyéni kezelés kaphatott mindenki. Zoli volt ilyen bevállalós, hogy ezt kipróbálta. Én meg jól tudom az egészségturizmus órámon hasznosítani ezt a képet, hogy így kezdődik valahogy a wellness turizmus. Ha az előző témához szólhatok valamit, azért én nem döntöttem meg az egyéni rekordomat, mert Zolival voltam egyszer Marrakesben, 3 nap alatt sikerült 8 kilót fogynom, én az út során csak 7 kilót fogytam, én voltam az utolsó a csapatban, aki elkapta ezt a bajt, tehát nem volt elég a pálinka, viszont az étkezésünket, a gasztronómiai élmény nagyon sivárá tettem, amikor először az István megbetegedett, onnantól kezdve nem mertünk helyi kajához nyúlni, tehát maradt a hazai konzerveknek a kiváló választéka, a székelykáposzta, babfőzelék, pacalpörkölt, meg ilyen finomságok, gyakorlatilag egészen míg be nem értünk Sierra Leone-ba, azt hiszem csak kenyeret, sört és vizet vásároltunk, semmi más élelmiszerhez helyez nem nyúltunk, mert az István elég beteg volt 2-3 napig, és szerintem ő nem, tehát őt valami komolyabb fertőzést is elkapott, és örültünk, hogy meggyógyult, és nem akartunk, hogy mi is ilyenen átmenjünk. De eleve az Itiner erre nagyon jó fölkészítette a részvevőket, tehát valahogy az orvos úgy fogalmazott, nagyon tehát mondta az Zoli, hogy nem volt nagy asszisztencia, de egyet el kell mondani, hogy nagyon professzionális orvostím volt, akik nagyon modern Toyota gépkocsikkal közlekedtek, tehát elsőként ők értek be mindig a bázisra, tehát ha bárkinek baja volt, délután 4-5 órától az orvoscsapatot megtalálta a bázison, és ők jobb ellátást tudtak adni, mondjuk, mint Gineába egy kórház, tehát biztos vagyok. Szerencsére neki nem kellett igénybe venni, de az, hogy egy vérhast kikezelik tábori körülmények között, és antibiotikum infúzióra teszik napokig a részvevőket, és nem lett belőle fertőzés, és élve hazajött a székely csapat, szóval ezért ügyesek voltak. Az, hogy ezt miért mondtam, arra már nem emlékszem. Na jó, akkor legyen a következő kérdés.
Nem, de akkor igazából gasztronómiailag mennyire volt izgalmas ez, hogyha csak így részen, hogyha erre rátértél, hogy akkor odafelé nem, de azért odaérkezés közben azért láttunk olyan képeket az elejei néhány napi információ csend után azért megindult a képek meg a videók áramlása, láttuk, hogy merre vagytok, és azért volt néhány gasztronómiai tematikájú kép. Volt ebben gasztronómiai élmény, vagy mi az, amit ebben a tekintetben hoztok? Hát ez Marokkont ugye odafelé egyhuzamba átautóztuk, ott nem tudtunk megállni, gyakorlatilag reggel fölkeltünk, nem is reggeliztünk, most nem viccelek, volt olyan nap, amikor délután 5 órakor ettünk először, és nem hiányzott. Nem azért, mert nem volt mit, egyszerűen el voltunk foglalva az, hogy menjünk. Ott nem igen álltunk be sehol enni. Utána jött a Fekete-Afrika olyan körülményekkel, ahol nem igazán kívántunk étterembe vagy egyéb helyen étkezni, akkor ettük a otthonhozott kolbászt, konzervet, stb. Amikor viszont leértünk Sierra Leone-ba, tényleg megváltozott minden, zöld volt, viszonylagos tisztaság volt, és olyan helyet találtunk, ahol táblára ki volt írva, hogy barakuda sütve, nagyon elfogadható áron, homárt tettünk, el kell mondanom, 8000 forintért egy komplett homártálat hoztak ki, és mondtam, hogy mindig arra vágytam, egyszer megkóstoljam, hát itt volt az alkalom, isteni finom volt. És akkor hazafele, ugye sajnos a Tibor nem tudott velénk jönni, csak Dakarig, ott főszállt repülőre az egyetemi elfogadtságai miatt, mi ketten Istvánnal jöttünk visszafelé, és akkor, amikor beértünk Marokkóba, illetve az európai szakaszon, azért ott igyekeztünk megkóstolni a marokkói dolgokat is, elég finom dolgokat tettünk, meg az európai részen, főleg a spanyol, olaszoknál pizzát, spanyoloknál paellát, úgyhogy jó volt. Életemben először így van. Hát ugye, amit meg lehet említeni, az a marokkói nemzeti étel, a tagine, amiből ugye sokféle van. A tevét gondoltuk még, hogy meg kéne próbálni, de aztán lekerült a menüből ez az egész. Tehát azért látni kell, hogy mi azért nem turisztikai programon vettünk részt, azért mi nem is a versenyszakaszon voltunk, mert ugye 4 része van ennek az egésznek. Ugye vannak a versenyzők, vannak a 4x4-esek, vannak a turisták, mint mi, illetve van egy ilyen spirit, amikor ilyen nagyon-nagyon régi Warburgokat, Trabanttal, ladákkal, meg ilyenekkel mennek, és azért mennünk kellett. Tehát azért annyira nem tudtunk itt megállni, hogy most akkor itt egy gasztronómiai programon részt veszünk. Ami menet közben adódott, meg amiről olvastunk, hogy azért ezt ki kéne próbálni, tehát ezt a tagine-t, ezt például 2 helyen is kipróbáltuk, azért azt kipróbáltuk. De azt gondolom, hogy lenne még mit mélyíteni ezen a gasztronómiai vonalon. Hát a borkínálatot azt mondtam az Zolinak, hogy hoztunk haza marokkói bort, mindjárt megtudtuk, hogy ezt jól tettük, mert egyébként nagyon jó boraik vannak. Lente délre meg igazából ugye Mauritániában egyáltalán nincsen semmi, Marokkóban is csak úgy lehet alkoholhoz jutni, hogy speciális helyekre kell bemenni, szálloda vagy ilyen elkülönített rész, még az Észak-Marokkóban is. Szenegában lehetett a benzinkutaknál kapni, sok helyen ott teljesen szabadon lehetett, Gínában megint probléma volt, Szenegálnak van egy saját sorja, ez a gazella, egész jó volt, és nagyon jól is esett egyébként, de talán ez a Sierra Leone-i végállomások a tengerparton kiültünk, és akkor végre pihentünk, és tényleg ezek a tengeri ételek, tehát körülbelül ennyi, de nem ez volt a fókuszban. Pont kapcsoltuk ide a fotó, megkérem, hogy lapozzunk még egy kicsit. Itt Nokcsatba lementünk a tengerpartra, meghallottuk, akkor kötnek ki a halászhajók, és ott van egy halpiac, gondoltunk, hogy veszünk halat, és grillen megsütjük már, hogy milyen finom lesz az. Na, miután ezt láttuk, hogy minden hűtés nélkül 40 fokba ott folyik a vér, a bél, olyan illatok voltak, hogy bár az illattól is elment a kedvünk, úgyhogy lemondtunk a helyi hal vásárlásáról és a megkóstolásáról. Egyébként ez meg egy helyi húsbolt. Ezért sem volt kedvünk ott enni. Egyébként igen, pont ezt akartam kérdezni, hát azért olyan helyeken mentetek, ahol ott az óceán, ott a tenger, ott vannak a halászok, tényleg hozzák be rögtön és adják el a piacon. Kellett volna egy helyi arc, aki megveszi azt a halat, azt megsüti. Hát ez kész. Azok azért jók. Ők azért ott falatoztak ebből, de az leírhatatlan az a szag, amit ott láttunk. Egyébként azért ebben az is benne volt, hogy mi felelősségteljes utazók voltunk, tehát már csak azért sem akartunk belemenni ilyen kalandokba, mert nekünk volt egy célunk, amit el kell érni. Ugye a szponzornak is meg kellett felelni. Egymást sem akartuk kellemetlen helyzetbe hozni, hogy most itt napokig állunk valahol. Tehát inkább azt mondtuk, hogy
talán majd visszafele, amikor már teljesítettük a távot, de odafele semmilyen olyan problémás helyzetben nem akartunk, ami veszélyezteti ezt az egész küldetést. Tehát ez volt az első, oda kell érnünk. Teljesen jogos, és ezt mindenféle szponzor tiszteletre méltónak tart. Szerintem az egyetem is azt gondolta, hogy ez így van rendjén, hogy érjetek célba, és jöjjetek haza, abszolút. Látunk itt egy táblát, ha vissza lehet oda menni egy pillanatra, igen. Azért Afrika szerte látunk elég speciális közlekedési táblákat. Ezt azért majd magyarázzuk el, hogy ez pontosan mit látunk, és hogy akkor mi a célja ennek a táblának. Hoppá, itt akkor igen. Jó, de akkor ezt mondjátok el, kérlek. Vagy hogy látok, ilyen furcsa. Ezek a képek Szenegál és Guinea határán van egy nagy nemzeti park. Gyakorlatilag annak az a nemzeti park a Szenegál folyó mellett található. Ott egy gáton lehet átmenni Szenegálból Guineába, egy 40 kilométeres úton, egy földút gyakorlatilag, de úgy kell elképzelni, hogy a gát mellett jobb az út, mint a gát. Úgyhogy mi mindenképpen igyekeztünk mellette menni. Na ott találkoztunk ilyen táblákkal, hogy varacskos disznó veszély van, vigyázni kell. Egyébként egész Afrikában jellemző volt, és ezt itinerbe le is írták szigorúan, hogy életveszélyes éjszaka közlekedni, ugyanis nem lehet tudni, hogy mikor lép eléd egy kecske, egy tehén, egy teve, egy varacskos disznó. Itt egyébként volt krokodilra veszélyre is figyelmeztető tábla, sajnos mi nem találkoztunk velük, pedig kerestük. Ha nem találkoztatok krokodilokkal, találkoztatok egy csomó emberrel, ugye ezt lehet látni, és pont ez lenne a következő kérdéskör. Utaltunk már rá, közösség, tényleg segítségnyújtás. Akkor, amikor megérkeztetek egy helyre, maga a megérkezés, beérkeztek egy helyre, beérkeztek egy közösségbe, és a fogadás. Tehát, hogy mi volt ez az élmény, és hogyan láttátok a helyi közösséget, ahol voltak interakcióitok értelemszerűen, tehát amikor nem volt idő erre, de hogy hogyan fogadtak titeket az ott élő emberek? És hogy volt-e valami különleges élményetek ezzel kapcsolatban, fogadtatással kapcsolatban? Ez az. Aztán majd lesz egy konkrét kérdés mondjuk a tüntetések kapcsán Dakarban, de az egy másik dolog. Nekem az út egyik pozitív élménye volt az emberekkel való találkozás, tehát mindenhol barátsággal és szeretettel fogadtak minket. Hozzáteszem, hogy nyilván magánturistaként nem ezt éreztem volna, tehát azért a Budapest Bamakonnak ezekben az országban van rangja. Állami szinten odafigyelnek rá, a hatósági embereket kioktatják, hogy ránk vigyázni kell. Tehát míg a helyi embereket 20 kilométerenként ilyen ellenőrző ponton megállítják, nekünk többnyire csak intettek. És látszott, hogy ilyen elismerően intenek, hogy ilyen messziről idejöttük, és az ő országukat fölkeresük. A határátlépés remek volt mindenhol. Én emlékszem, hogy a román-magyar határon álltam fiatalkoromban 16 órát, tehát ahhoz képest ez felüdülés volt, hogy mondjuk Mauritániába fél óra alatt be tudtunk lépni. Mauritániába például a hatóság kitelepült a mi táborunkba, ott egy sátorba berendezték a kormányablakot, és ott osztották a vízumot. Nekünk nem volt sokkal jobb, mint a határon, mert ugyanúgy a napon kellett 2 órát sorban álljunk a sátor előtt, de mégis egy ilyen nyugalmat adott, hogy már bent vagyunk az országban, ott vagyunk a közös táborhelyünkön, és ott kapjuk meg a vízumot. Ahol fiatalokkal beszédbe lehetett elegyedni, ott én azt szívesen megtettem, őszinte érdeklődés volt irántunk. A Sierra Leone-ban szerintem nincs még egy olyan afrikai ország, ilyen magas Magyarország presztízse. Ott több fiatal mondta nekünk, hogy szeretne Európába jönni, mondom, hova? Budapestre. Azt hiszik, hogy mi egy ilyen nagyon gazdag ország vagyunk, csupa jófej ember, aki csak úgy osztogatja az ajándékokat mindenfelé. Mert ugye ezt tapasztalták meg, ott már másodszor futott be ebbe a településre a Bamako, és mint ahogy mi is minden fölösleges dolgunkat, a sátoromat, a kempingszékemet, a ruháimat odaadtam a helyi fiataloknak, azt gondolják, ez jellemző hazánkra. Tehát ilyen országimázs szempontból is azt gondolom, hogy jó ez a rali, mert ezekben az országokban szerintem nagyra tartják Magyarországot. Tehát én azt tudom mondani, hogy nem ért minket negatív dolog, mindenhol a segítőkészséget találkozunk. Ja, szabad egyetlen egy konkrét példát elmondanék, mivel mi autónk is nagyon le volt terhelve, meg még egy kocsi, akik együtt laktunk Nokcsatba, Mauritániába, úgy döntöttük, hogy az ajándék egy részét átadjuk, hogy ne cipeljük tovább. És a helyi szálláson a főnök az egy mesterszakos közgazdász hallgató volt, és mondta, hogy az ő faluja 200 kilométerre van, és ő vállalja, hogy elviszi. És akkor oda átadtuk neki, és kértük, hogy küldje majd egy fotót róla, hogy átadta.
és utána azért egy kicsit gondolkodtunk, hogy adtunk neki 6 darab laptopot, azt nem mi vittük, mert a kancellár úr nem volt ennyire nagyvonalú, és nem kaptunk használt laptopokat, de a kecskeméti csapat vitt 6 laptopot. Mondom, de jó biznisz csinál ez a gyerek 6 laptokkal. Majd azt képzeljék, hogy nem csak fotót küldött, hanem leltárilag az igazgatónő átvette tőle, és a leltárt küldték, hogy mit adott át a falujába. Tehát ilyen becsületesség van. Meg tudnék több ilyen példát mondani Sierra Leone-néval is, ami meglepett. Tehát ez nagyon pozitív volt. Meg, amire rögtön így ráugranék és megragadnám, ez olyan jó, hogy ezt mondod, Tibor, mert rengeteg sztereotíp kép él bennünk, ugye az egzotikus tájak jobbra-balra, és akkor ezek között sok negatív sztereotípia is van, negatív is, meg pozitív is, de azért amiket társítunk, sok olyasmi, amit akkor ezek szerint ott helyben, a mindennapi valóságban pont az ellenkezőjét tapasztalva azonnal el is tudsz oszlatni, vagy meg tud változtatni. Igen, én meg voltam arról győződve sokáig, hogy ezek az emberek sokkal boldogabbak, mint mi vagyunk, itt stresszelünk, meg most nem tudom, hogy itt kinek milyen az élethelyzete. Ott meg boldog, mosolygós embereket láttunk. Én azt gondoltam, hogy lehet, hogy ezek az emberek talán még boldogabbak is, mint aztán megnéztem, van egy ilyen világboldogság indexe, és hát Sierra Leone az utolsó előtti helyen van, tehát azért nem biztos, hogy annyira boldogok, de ezek annyira nem látszott rajtuk a helyeken. Azért is két dolgot azért meg kell jegyezni az emberekről, hogy tehát már akarok itt rózsaszínre festeni ezt az egészet, mert hát olyan nyomor volt ott, hogy elmondani sem lehet, tehát ezzel is gondolom, hogy mindenkinek célszerűen azért elmenni Magyarországon, hogy kicsit helyre tegye itt a dolgokat, hogy hol élünk itt mi, és 5 milliárd ember meg hogy él egyébként szerte a világon. De volt azért ugye a helyekkel való találkozásoknak 2 érdekes része. Az egyik, amikor az adományokat átadtuk, hát itt a Tibor meg a Zoli többnyire látható a képeken, hogy az adományokat osztja, mert én inkább videóztam végig, a fotók inkább a Zolinak a művei, és nagyon nagy örömmel fogadtak minket, dalokat énekeltek nekünk a gyerekek. A Tibor az őszintén meg is hatódott ezen az egészen. Tehát az előbb láttunk egy fotót, ahogy ott beszélgettünk a helyekkel. Itt van egy ilyen, az a szolidáris turizmushoz kötődő dolog, hogy ugye mi nem azért vettünk tőlük kalapot, meg sálat, meg nem tudom, papucsot, mert szükségünk volt rá, hanem ugye többen azt mondták, hogy ha most nem veszünk tőlük, akkor nem fogják tudni, mit fognak adni a családnak este. Tehát most ez így van, vagy nem így van, de hogy azért is vásároltunk dolgokat, ez egy kicsit ilyen multiplikátor hatása ugye a turizmusnak mindenhol, hogy elhittük róluk, hogy nekik erre tényleg szükségük van. A másik, ami viszont negatívum, hogy amerre mentünk az úton, ott kialakult egy olyan jelenség, hogy már 100 méterről megláttak minket, és rohantak oda tucatjával a gyerekek. Elképesztő fiatal régióról van szó, a lakosságnak a fele az 10 éves korosztály, tehát itt olyan populációs, tehát népességrobbanásról azt tudom, amit el nem tudunk képzelni. Hát ugye tehát 5-szörösére, a 60-as évek óta szinte majdnem minden országban 5-szörösére nőtt a népesség, nagyon fiatal korosztályról van szó, rengeteg gyerek volt, és bárhol megálltunk pisilni, vagy mit tudom én, már rohantak, de már messziről láttuk, hogy úristen, gyorsan pakoljunk, mert jönnek. És ugye ez a kaduzás, az a kadu, az egy ilyen francia szó, azt jelenti, hogy ajándék. Most erről volt is egyébként már a Bamako posztokon is vita, hogy ez most jót tettünk ezzel, vagy nem tettünk jót, mert volt, aki nagyon őszintén leírta, hogy szerinte itt mi igazából a koldulásra szoktatjuk a helyeket, az ajándékokat pedig nem nagyon akartuk szétosztani, mert most tényleg az, hogy adok egy nyalókát neki, vagy egy tollat, amikor a lakosság a fele nem írástudatlan, tehát az iskolákat céloztuk meg, ez is eleve az volt a cél, hogy pontszerűen rakjuk le az ajándékokat olyan helyeken, ahol szervezett körülmények között át fogják tudni venni, erre több helyszín is volt az út során, de az, hogy bármerre mentünk, és rohant oda az összes gyerek, nyújtotta a kezét, botokkal álltak az út mellett, már attól tartottunk, hogy rávernek az autóra, és amint lejöttünk egy olyan útról, ahol nem nagyon ment a Bamako, ezzel a jelenséggel nem nagyon találkoztunk. Tehát valószínűleg tartjuk, hogy ez nem biztos, hogy egy jó irány, hogy mi itt menet közben osztogatjuk az ajándékokat, ez meg is osztotta a bamakósokat, én nem tudom, de az, hogy a határőrnek adtunk egy golyóstollat, akkor már olyan boldog volt, vagy egy napszemüveget Séfsuánba, a srácoknak átölelt, adtunk egyetemi napszemüveget nekik. Tehát, hogy ha bármit, a legkisebb ajándékot odaadtuk nekik, olyan boldogok voltak, hogy én ezt őszintének gondoltam.
még az emberi kapcsolatokra. Ugye Tibor mondta, hogy a külügyminisztérium által nem igazán ajánlott országok ezek. Egy kicsit féltünk is a közbiztonságtól, meg egyébként a környezettől, az emberektől. Most el kell mondanom azt, hogy sehol nem loptak meg bennünket, sehol nem voltak erőszakosak. Most a gyerekeket leszámítom, ez egy másik kategória volt. Amikor bivakban voltunk, hogy ezek a vadkemping egy bizonyos területen, ott fölvertük a kempinget, este lefeküdtünk, ott hagytunk ki minden asztalt, edényeket, székeket, reggel fölkeltünk, semmi nem tűnt el. Gyakorlatilag az egész út alatt azt kell mondanom, hogy sehol nem éreztük magunkat veszélybe, egy kivétellel, ezt el szoktam mondani tréfásan, amikor utolsó nap a befutónál jöttünk visszafelé, egy forgalmas Frintownba, forgalmas városba, a Tibor vezetett, tudni kell róla, hogy ő úgy vezet, hogy minden kresszabályt betart, mindenkivel előzékeny, minden indexet használ úgy, ahogy kell neki. Egy helyi sofőr kiszólt neki, hogy uram, nagyon veszélyesen vezet. Mondtuk neki, hogy most végre veszélybe éreztük magunkat, de ez tényleg így volt, mert ott olyan káosz van, és ott nem ez a divat, hogy betartjuk a kresszabályokat. Gyakorlatilag a piros lámpát is csak úgy éreztük, sokszor láttuk, hogy ajánlás szintjén van. A piros ajánljuk, hogy ne menj át, de senki nem tartotta be. Igen, tehát hogy tényleg ilyen, pláne ezekben a nagy urbánus környezetekben ez az ős káosz tényleg, ami így jellemzi a mindennapi valóságot. Ahonnan egyébként a fiatalok, ez csak egy kis plusz komment, sokan ebből a régióban pláne úgy reagálnak, hogy Budapest, igen, tehát hogy sokan tudják, de hogy Babilonba szeretnének eljutni. Nagyon sokan mondják azt, hogy, és az egy szimbólum, tehát hogy a nyugati világba, Európába juthassanak át, és akkor ott megtalálják a szerencséjüket. De egyébként Sierra Leonéhoz egy picit azért kössük azt hozzá, hogy 1991 és 2002 között egy nagyon durva polgárháborút élt meg, ami legalább 70 000, de inkább 200 000 ember halálával járt, és rengeteg sérüléssel, és rengeteg sebbel a társadalomnak a lelkén és testén, nagyon sok belső menekültel, és nagyon sok menekültel, aki valóban elhagyta az országot. Tehát azért 2002-ig tartó ez a folyamat, és ugyan 20 év telt el azóta, azt gondolnánk, hogy azért ez már egy idő, azért ezeknek következményei vannak, és mindezekhez képest ott van a mosoly, és mindezekhez képest ott van az a bizalom, ami a jövőről szól, nem? És arról, hogy akkor ezt majd közösen fogjuk újjáépíteni. Igen. Tulajdonképpen el kellett gondolkozzak Sierra Leonéban, hogy miért nincs nagyobb turizmus, mert ennél szebb helyen nem igen jártam. Tehát ugyan én nem szeretek ilyen hotelszigetekre menni, tehát hiába hívtak a barátaim, Maldív-sziget, meg Szesen, meg ilyen helyen nem jártam, mert nem tudom elképzelni, hogy 200 méteres szigeten éljek egy hetet. De ezek a tengerpartok, majd a később lesznek képek, azt gondolom, hogy esztétikai szépségében vannak olyan szépek, tehát ez a Nyugat-Afrika legszebb tengerpartja. És ugyanakkor még turizmus nincsen. Tehát amit az István elmondott, valószínűleg ez az oka, hogy még alig 20 évvel ezelőtt polgárháború volt, és a turizmusnak egyik alapfeltétel, hogy legyen biztonság. És a turisták elhiggyék, hogy biztonság van. Viszont én óriási potenciált látok ebbe az országba. Egy 10-20 év múlva térünk vissza erre a kérdésre, remélem még élünk, mert hogy angol az egyik hivatalos nyelv. Ez már a turizmus szempontjából egy nagy előny, hogy az egyszerű képzetlen gyerekek is beszélnek az angolnak egy elég durva dialektusát, de beszélik az angolt. Másrészt nagyon békés most a kormányzat, maga a Bamakói számukra egy ilyen demonstratív rendezvény. Tehát a turisztikai miniszter fogadott minket a befutón, és a helyi legnagyobb tévétársaság élőbe közvetítette az adást, és büszkék voltak, hogy 10-valány országból őket fölkeresték itt a rally keretében a turisták, és óriási ovációval fogadták azt, mikor bejelentette a Vilám Géza, a Bamako tulajdonosa, hogy 2 év múlva is itt lesz a befutó, és jövünk, megyünk. Tehát érzem azt, hogy van egy békés kormányzat, egy világra nyitott, a turizmus pártoló, hiszen külön minisztere van. Tehát ez is jelzi, hogy az ország számára fontos, csak ugyanakkor még az alapok nincsenek meg, tehát kell a bizalom, hogy a befektetők megjelenjenek, és szép objektumokat építsenek. Ahol mi megszálltunk, az egy ausztrál emberé volt, aki ENSZ dolgozóként dolgozott a térségben, annyira megszeret, hogy nem ment haza, de nem volt egy nagy tőkés, tehát 4 darab faházat épített a partra, és ezt a kis telepet működteti, és annyira alacsonyak a bérek, hogy erre 4 faházra meg tudja engedni, hogy legyen személyzete. Tehát minimum 2 ember ott főállásban dolgozott, meg voltak ilyen helyi kisegítők, ezt nem tudom ott, hogy működik, mikor sok munka volt, akkor hirtelen 8 embert láttunk magunk körül, mikor elfogytak a turisták,
csak egy marad, de valahogy ezt megszervezik. Tehát ha ez így ezen a partszakaszon megjelennének a szállodák, mivel a közelben 40 km-re repülőtér is van, akkor szerintem a turizmus is jelentősen fog fejlődni a jövőben. Tehát azért az emberekről annyit még nem árt tudni, hogy egy olyan régió mentünk keresztül, ahol például a női körülmetélés az állítólag 80%-os. Tehát mai napig is egyébként, hát most gondolom, hogy ez talán inkább a falura vonatkozik, nem a városra, de hát az ember ugye kinéz és azt gondolja, hogy úristen, hát itt ezeket itt a hölgyeket ugye ilyen kezelésnek vetik alá. Most tudtuk meg, az Zolinak volt egy nagyon jó sztoria, amikor megálltunk Fritom, hadd mondjam, mert akkor nem adom oda a mikrofont. Megálltunk Fritomba egy dugónál, mert éppen kigyulladt egy autó ott, és akkor ott mindenki ott kerülgetett, rendőri forgalomentes az nem volt. És ezt csak megállt mellettünk két néger csávó, bekopogtattak az ablakon, hogy adjunk már nekik egy kis vizet. És akkor jó, hát akkor adtunk nekik vizet. Erre odébb mentek, és akkor az Zoli így kinézett az ablakon, és azt látta, hogy össze vannak bilincselve. És akkor ezek mentek, mint egy Woody Allen filmben, a Fogd a Péstén szús, nem tudom, hogy emlékeznek erre a filmre, eltippektek a lánccal. És ezt elmondtuk a legutóbbi találkozónkon, ahol velünk volt a Metró áruháznak az igazgatója, ő is egy ilyen kocsival jött, a Bicskai csapattól, és mondta, hogy hát ő ezt megmondja, hogy ez miért van. Úgy képzeljük el, hogy ezekben az országokban még mai napig is rabszolgasság van. Tehát egy ilyen szintet képzeljenek el, hogy itt egy ilyen területről van szó. Tehát, hogy azért itt még van hova fejlődni, és hát én mondjuk a turizmussal úgy tanultam annak idején, hogy azért a belföldi turizmuson alapszik azért általában a turizmusnak, tehát hogy annak ott kell megerősödjön, főleg egy ilyen Covid után, tehát hogyha nincs erős belföldi potenciál az adott fogadó területen, akkor bajba kerülhet sokszor az ember. Most ugye hogy egzotikus időlejeken nem ez a helyzet, de hát hogy itt van-e belföldi turizmus, ezt el nem tudom képzelni. Indiában teljesen más volt a helyzet, mi kimentünk napfelkeltét nézni a Tiborral a Tigris hegyre, vagy nem tudom mi volt, hajnali 3-kor elindultunk, tele volt a hegy, de ezek mind indiaiak voltak. Tehát Indiában én érzékeltem egy nagyon erős belföldi turizmust. Én itt Sierra Leone-ban, meg ebben a régióban azt, hogy a helyi emberek turistaként lehetne őket értelmezni, nem tudom elképzelni, bár a szállás olyan, de rákérdeztünk volna erre a problémára, és mintha azt mondták volna, hogy azért hétvégenként, meg bizonyos időszakokban azért a városból kijönnek ide az emberek, de hogy ennek a volumene mekkora, hát ilyen felmérést nem végeztünk. De azért itt még sok minden hiányzik ahhoz, hogy itt egy komoly turizmus kialakulhasson. Közben nézem a képeket, vagy amiket most így pörgettünk le az egészet. Ezeken az útszakaszokon napi hány kilométert lehet megtenni, úgyhogy az embernek nem esik szét mind a 4 kereke? Teljesen változó. Nyugat-Szaharában ugye mondtuk, hogy presztízs beruházások vannak, kiváló utak vannak. Van olyan város, ahol alig lakják, de 2x2 sávos, körforgalmas utak vannak. Az első sor ház mögött ott van a sivatag, semmi más. Ugyanakkor vannak olyan utak, például Guineába, például amikor kiléptünk Szenegálból, ugye? Szenegálból, kiléptettek bennünket, majd pedig egy 26 kilométeres senki földje következett, és utána léptünk be Guineába. Ezt a 26 kilométert 5 óra alatt tudtuk megtenni. Olyan rosszak voltak az utak, az útviszonyok gyakorlatilag. Volt olyan, ugye eléggé túl súlyos volt az autónk, elég sok adományt vittünk, hát több mint 200 kilóval voltunk túlterhelve, eléggé ült az autónak az alja, úgyhogy volt, hogy sőt, jellemzően ketten kiszálltunk a kocsiból, a harmadik vezetett, hogy ne érjen le. Az előző képek, amik ott voltak, az például egy guineai főútvonal volt, ahol az a por látszott. Igaz, hogy építés alatt van, de akkor is. Egyik legrosszabb élményünk az volt, mikor Guineába egy főútvonalon haladtunk, körülbelül 80-100 kilométeren keresztül 1-es és 2-esbe tudtunk csak menni, mert olyan kátyúk voltak, hogy egyszerűen nem lehetett kikerülni őket. Ha ki lehetett volna, akkor éppen jött szembe egy kamion. Gyakorlatilag 1-es és 2-esbe tudtuk végighaladni ezt a 80 kilométert, és nem volt más alternatíva, ott kellett mennünk. Igen, ez hihetetlennek tűnik európai szemmel, hogy tényleg voltak olyan kátyuk az úton, amikor megálltunk, és kiszálltunk a kocsiból, és tanakodtunk, hogy hogyan tudunk rajta átmenni, mert féltünk, hogy ott bent ragad a kerék.
Amit el szerettem volna még mondani, hogy ez a Szenegálban, mikor kiléptünk Guineába, és ugye 25 kilométert 5 kilométer alatt tettünk meg, ebben benne volt az a stressz is, hogy egyszer már cserben hagyott a kocsi. És nagyon féltünk, hogy ne forduljon elő, tehát mikor vagy előkoppant az autó, vagy hátul, akkor mi nagyon, nagyon megijedtünk ettől, mert gondoljanak bele, ez senki földje volt. Tehát ide nem jön be a hatóság utánunk, tehát két határ között ekkora terület volt. De ott éltek helyi törzsek, akik látszólag jól néztek ki, meg aranyosak voltak a gyerekek, de vajon egy éjszakát, ha ott töltünk, akkor biztos, hogy annyira aranyosak maradnak, ezt nem tudhattuk. Ezért úgy elég komolyan paráztunk, ugye ez úgy megsokszorozta az erőnket, és mivel én voltam a legsúlyosabb, többnyire engem raktak ki a kocsiból, bár nem én voltam feltétlenül a leggyorsabb, tehát ezért tettük meg ezt a 25 kilométert 5 óra alatt, de szerencsére nem lett semmi baj az autónak. Utána azt hittük, hogy most megváltás jön, mert jön egy viszonylag jó főútvonal, ami ugyanúgy 70 kilométerig még földút volt, tehát erre a napra 420 kilométer volt tervezve, ami mellett azt hittük, hogy majd még biztos megnézek egy nemzeti parkot, vagy valami turisztikai látványosságot, 210-et tudtunk megtenni úgy, hogy nem jutottunk el célig, tehát félúton kellett egy szállást foglaljunk, mert ahogy az Zoli már említette, sötétbe vezetni életveszély volt. Tehát kivilágítatlan motorosok tömkelege, ha egy állatot elütöttünk volna, akkor a lincselést kockáztatjuk, ha csak gyorsan nem fizettünk akkor összeget, amit kérnek érte, és olyan durva fekvőrendőrökkel volt tele Guinea, hogy a kocsi elejét, ha óvatosan átengedtük, akkor következő részben ráültünk, tehát hogy szépen karistolt az ajunkat, majd a végén megint átmentünk. Na most egy ilyenre egy 40-50-nel ránmegyünk, akkor biztos tengelytörés, tehát azért ez eléggé lefárasztott minket, hogy nyilván, ha 200-zal mínuszba vagyunk a többiekhez képest, akkor másnap reggel még 1-2 órával előbb kellett kelni, tehát hajnalban sötétbe indultunk, konkrétan másnap akkor éjjel 11-re értünk a táborba, tehát azért ezek elég fárasztó napok voltak. Ez azoknak a fiataloknak volt szuper program, akik nagyon szerettek offroadozni, egy ilyen jó nagy kerekű strapabíró autóval mentek, ahol nem számított az, ha ilyen pocsék úton 60-70-nel tudtak haladni. Őnekik ez így azért nagyobb élmény volt, meg az Zoli barátomnak, aki mentálisan rendkívül jó fölkészült erre az útra, tehát szerintem még majdnem élvezte is, ha ilyen pocsék utak voltak. Én bevallom önöknek, hogy én eléggé rinyáltam itt, meg már így mentálisan kezdtem kipurcani. Azért 41 fokban nem szoktam szaladni az autó mellett. Itt kellett ezt is csinálni. Abba tudod, vagy vajon, illetve azt nem tud, vagy este vajon azért le tudok-e zuhanyozni ezután, vagy nem, vagy így kell még aludnom is, ahogy így a napporát összegyűjtöttem. Közben jutottok egy képig, ahol már az adományozás van, hogy hova sikerült végül is, amiket vittetek adományokat, kiknek hova juttattátok el, vagy mi volt erre a reakció, amiket kaptatok? Azért több felajánló volt az egyetem, és de szerintem mások is ajánlottak fel. Igen, az egyetemtől nagyon sok tanszert kaptunk. A Zolinak a lánya szintén az egyetemen dolgozik, ahol szemüveggyűjtést rendezett, mert ezt is, tehát előre az itinerben jelezték, hogy mire van szükségük, ne vigyünk fölösleges dolgokat, és olvasó szemüvegre nagy szükség volt, abból vittünk vagy 150 darabot mi is, tehát nyilván mivel iskolaszereket, mert vettünk egy csomó színes ceruzát, tollakat gyűjtöttünk, tehát volt vagy 200 külön adomány nálunk, ezeket iskolába tudtuk elhelyezni. Az egyik az a Dindenferro, ami egy nagyon kellemes kis település, és tulajdonképpen a Bamakónak is köszönheti, hogy kezd kicsit fölélénkülni a Szenegálba egy gyönyörű vízesés, és arra a vízesésre, mint erőforrásra, mint turisztikai erőforrásra alapult egy falu, és eleve úgy lehet megközelíteni a vízesést, hogy kell 5 eurót fizetni egy helyi kísérőnek, és csak azzal lehet oda menni. Ezt nyilván szívesen kifizetjük. Ez a Bamakóra, ez az 5 eurós ár, ez fölment 20-ra, de azt se sajnáltuk, mert nagyon kedves, segítőkész. Persze semmilyen nyelvet nem beszélő fiatalokat adtak mellénk, akik azért elkísértek a vízeséshez. Ott egy jót tudtunk úszni erre a napra. Ennyi volt az összkomfortunk, mert este víz nem volt a szálláshelyen, de azért így is nagyon nagy élmény maradt. Ennek a falunak az iskolájának adtunk, akkor a másnap a szenegáli határon volt egy határ melletti kisiskola, és a végén azért mi úti célba beértünk a Bura Beachre, ahol volt egy helyi katolikus iskola, és akkor utána elvonult a Bamako tábor, ami másnap oda visszamentünk, és külön elmentünk, és átadtuk ezeket az adományokat. Úgy érzem, hogy ezek jó helyekre kerültek, mert mindenhol nagyon-nagyon örültek neki, és amit az István említette, hogy ez az ilyen
koldulás típusú adományosztás mellett azért a Bamako érdeme, hogy nem csak ezt csinálja, nagyon szervezett formában komoly dolgokat fölvállal. Tehát például Sierra Leone-ban az első boxiskolának a főszponzora lett, ahol utcagyerekeket gyűjtenek össze, egy volt Sierra Leone bajnok, és az első ringet, meg a boxzsákokat, meg a boxkesztyüket azt a Bamakonak köszönhetik, ebből rengeteget kaptak, most mert pénzzel is hozzá tudtunk járulni az elején, és akkor azt a szervezők biztosították. A helyi Burabicsi szörfiskola kapott, a szintén hátrányos helyzetű gyerekeket tanítanak a szörfözésre, egy autista szervezet komoly támogatást kapott. Tehát egyáltalán, hogy ezt a témát egy ilyen fejletlen országba be tudják hozni a köztudatba, hogy autizmus, az kellenek ezek az európai impulzusok, és tehát ilyen szempontból én azt gondolom, hogy ez a Budapest-Bamako Rally, ez tényleg a felelősségteljes turizmusnak egy ilyen elég jó példája, aminek az a fő célja, vagy a fő definíciója tulajdonképpen felelősségteljes turizmusnak, hogy a turizmusnak a negatív hatásait minimalizált, úgyhogy eközben a pozitív hatásait lehetőség szerint optimalizált, vagy maximalizált. És ők tényleg ezt megpróbálják, és maga az itiner is végig erről szól, hogy hol, miben tudsz segítkezni, hol van az az ember, aki átveszi tőled az ajándékot, mikor lehet találkozni, milyen szervezetnek fogja eljuttatni. Ez nagyon jól meg volt szervezve, és egy része ránk volt bízva, hogy eldöntsük, hogy kinek adjuk, egy részét meg központilag a túra szervezői oldották meg. Ez egy gondolatot tényleg röviden, tehát az a nehéz igazából ebben, hogy hol van a határa akközött, ami egyébként az itinerben is le volt írva, hogy jön a fehér ember, és akkor itt jön a négereknek itt osztogat. Mert voltak olyan jelenségek is a táborban, ahol hát voltak olyan útitársaink, akik hát, hogy nem teljesen ebben a szemléletben jelentek ott meg. Jó, hát ilyenek mindenhol vannak. És hát valóban az volt a nagyon kényes egyensúly, hogy tényleg ezek a nemes célok valósuljanak meg, és ők se érezzék magukat megalázva ezáltal. És hol van a határa annak, amikor tényleg itt ilyen nagy mellényel jövünk mi európaiak, meg magyarok, és akkor itt a négereknek itt osztogatjuk. Szóval ez az, amit szerintem egyébként a bamakósok nagyon jól kezeltek maga az egész, mármint projekt szinten. Hát az, hogy egyénileg aztán ki hogy oldotta meg, az egy megint másik kérdés. Ez azért fontos, mert egyre inkább Afrika szerte bárhol egyébként ezek a közösségek, és nem csak a politikai szinteken megfogalmazott kommunikékben hallhatunk, meg olvashatunk erről, de az emberek szintjén egyértelműen egyszerűen követeli azt, hogy feledjük már ezt a hierarchizáltságot el. Tehát, hogy a fehér ember oda jön a nagy fehér varázsló, és akkor majd varázsol valamit, meg hoz valami adományt, meg egyébként a gyarmati hozzáállás szerint egyébként még mindig majd lefele tekint rájuk, akik ott vannak valahol. Egyszerűen azt követeli Afrika már hogy igenis partnerként kezelje valójában a világ bármely aktora őket, és szerintem a Bamako ezt jól érti, és ehhez tudtatok ti hozzáadni olyan értékeket, ami fontos. Egyébként, amit mondtál, és hát szegény, sokáig ültél ebben a jó kis cuccban, aztán jó meleg van itt, ezért le kellett dobni magadról, de hogy azért ne feledkezzünk meg róla, hiszen hát elhoztad, és kérlek majd mutasd is be, hogy pontosan mi ez a szerkó, mert hogy ezt megvetted ott egy helyi embertől, ugyebár. Jó, ez fontos, mert igenis, ez is pontosan ebben a szellemiségben gondolkodik, dolgozik, hogy oda megyünk a helyiekhez, és megveszünk egy portékát tőlük, amit ők készítenek, vagy ők szereznek be, amit eladnak, amiből bevételük van, amiből a családjukat fenntartják. Tehát ez egy olyan felelősségteljes hozzáállás, ami pontosan erről a partneri és egyenlő viszonyról fog szólni. Úgyhogy, ha lehet, akkor István, mutasd be ezt a szerelésedet. Igen, ez egy észak-marokkói, a Magreb országokban használatos ruhadarab, amit Jillabnak, vagy nem tudom pontosan, hogy lehet kiejteni ezt az arab nyelvet, de Jillab, vagy Jillab, vagy valahogy így hívják. Ez egy gyapjúból készült ruhadarab, aminek egyébként, ha valaki ezt komolyan utána néz, vagy komolyan veszi, nagyon sokféle jelentése van, tehát mondjuk a színek kifejezhetnek olyasmit, hogy valaki házas, vagy nem házas, vannak női verziók, férfi verziók, hierarchia szinteket is ki tud jelölni adott esetben a ruha darab, de ebben nyilván én nem vagyok szakértő, nem is akarok belemenni. Én ezt azért vettem meg, mert tetszett, meg az Zoli rábeszélt a boltba, hogy 30 eurót ne sajnáljak, egyébként nem is, hát most 12 000 forintért egy nagyon masszív ruhadarab. Egyébként tartalmaz azért műanyag szálakat is, ahogy nézegettem, de
de tényleg akkor valamit hazahoztunk Afrikából. Ugye van egy ilyen kis kapucnia is neki, ez nagyon jó egyébként, hát hogyha valaki a Star Wars-ben emlékszik még a javákra, hát ugye ilyenek, de ilyenekben mennek az utcákon, tehát nem tudom, hogy van ilyen videón ilyen valami, de úgy mentek mellettünk, mint a filmekben is lehet látni. Egyébként ezt a berberek is hordják, egyébként szandál passzolna igazából hozzá. Télen-nyáron nagyon kellemes viselet, szellőző ruhadarab, úgyhogy igen, és valóban ezért is vettem meg egyébként ezt a Nyugat-Szaharában, ahol ugye van egy turista paradicsom, ez a Merzouga nevű település, azok a nagyon gyönyörű homok buckák vannak, ez az egész falu ez ebből él. Egyébként kicsit ilyen Potemkin jellegű a falu, tehát nem autentikusnak tűnik, de megnézem a paticsolt fal mögé nézek, akkor gipszkartont, meg téglát, meg ilyeneket fogok találni, meg OSB-t, de egyébként nagyon úgy néz ki, mint egy ilyen turista paradicsom, be vannak öltözve a ilyen berberbe, ez kb. Nálunk a Hortobágyon a betyárba körülbelül, és akkor ott stb. De ez erről ér, de hát ott homokfutókkal, terepjárókkal, quadokkal, tevékkel viszik a turistákat jobbra-balra, ez az egész terület már erre épült fel, és rengeteg ilyen bolt van, ahol tényleg azt kell mondjam, hogy ezt már Indiában is megfigyeltem, hogy nem ezek az ilyen gagyi dolgok mennek, minden ugyanazt árulják, mint nálunk itt a Bucsúban, hanem rendkívül finom kézműves termékek vannak, főleg, hogyha bemegy az ember a szukok világába, ugye Zoli is bevásárolt szőnyekből, tehát rendkívül sok és nagyon érdekes és izgalmas tárgyat lehet vásárolni, tehát hogy ékszereket is például, bőrtermékeket, ruhadarabokat, ugye nagyon fejlett az arab kézművesipar. Sajnos ugyanez nem mondható el a fekete-afrikai részre, ez az arabokra jellemző, mert ahogy haladtunk délnek, egyre inkább az egész út egy ilyen Józsefvárosi piacba öltött gilvánfai cigánytelepre hasonlított, de most szó szerint lehet látni a képeken, hogy mi van. Ott ilyen, egyszer nem volt mit venni. Tehát mindenhol kínai dolgokat vásároltuk. Egyszer nem tudtunk mit hazahozni. Én legalábbis nem tudtam. Turista területeken lehet kapni olyan faragott dolgokat, amiket itt a Baligali Baitta plázába tudunk venni, ilyen elefántok, meg nem tudom milyen izé. Most ilyeneket nem akartam hozni, meg ott ahányszor a táborban megint kirakták ezeket, tehát nem nagyon láttam autentikus dolgokat, ezeket az arab területeken lehet megtalálni elsősorban. Ezek ugye a visszaútképei már, amiket most nézzünk visszafelé, akkor egy kicsit lazább volt az egész. Azon túl, hogy hoztatok egy-két ilyen dolgot, az is érdekes, hogy többiek hoztak-e maga valamit, de mi a legfontosabb, amit magatokkal hoztatok visszafelére, ami mostanra talán így leüllepedett az egész útból? Én nem titkolom, hogy bennem volt egy kis csalódás, mert hogy én olyan szándékkal mentem, hogy szerettem volna a térség turisztikai értékeit megismerni. Tehát az egy év felkészítés alatt én azért valamennyi nemzeti parkról olvastam, valamennyi világörökséget kigyűjtöttem, hogy majd mit tudunk útba ejteni és megnézni. Amit rosszul mértem föl, hogy azért ez egy rali. Tehát itt reggel hajnaltól estig nyomni kell a gázpedált, hogy odaérjünk a következőre. Tehát úgy amikor átmentünk Szenegál egyik legszebb nemzeti parkja mellett, úgy nagyjából 200 méterről láttam, hogy ott a bejárata, és akkor mutogattam a többieknek, hogy most megyünk el itt előtte. De nem volt egyszerűen arra időnk, hogy kitérjünk, ne talántán befizessünk egy 2 órás programra, és egy kicsit elmélyünk. Tehát emiatt maradt bennem hiányérzet, hogy az európai értelemben turisztikai attrakciókkal nem tudtam megismerkedni. Amire végül is sikerült időt szánnunk, azok meg nagyon nagy csalódást okoztak. Tehát számomra egy UNESCO világörökségi cím, az hihetetlen megtisztelő. Tehát emlékszem, hogy milyen boldogok voltunk, mikor Pécs bekerült ebbe a körbe. És akkor megérkeztünk Mauritánia első nemzeti parkjába, ami UNESCO világörökség. És eleve 300 autót ráengedtek a területre, hogy ott rodeózzanak. Nem volt egy mosdó, nem volt egy tábla, nem volt egy jel, hogy UNESCO világörökség, tehát itt inkább a jövő iránti bizalomból megkapták ezt a címet, de nem lehetett értelmezni, mint turisztikai attrakció, holott világörökség volt. A másik ilyen csalódás, talán te is jártál Szent Louisba, a Wikipédia azt írja, hogy hihetetlen bűbájos város, Szenegál régi francia fővárosa, és hogy az épületek ugyanúgy vannak ott, mint 100 évvel ezelőtt. Ez mondjuk igaz volt, azóta nem is vakolták ki őket, meg nem is festették, tehát egy olyan elhanyagolt városba érkeztünk, amiben nem találtunk egy olyan szép szegletet, amire egy fotót akartunk volna csinálni. Sőt, olyan nyomor volt az egyik részében, ahol a disznók és a kecskék együtt korzoztak az emberekkel, és nem láttam disznóolat. Tehát hol laktak ezek az állatok? Bent a lakás
egymásba az emberekkel a tengerparton? Tehát két ilyen világörökségi helyszín nekem nagyon nagy hiányérzetet okozott, mert ennél többre számítottam. Plusz azon, hogy rosszul mértem, hogy nem tudok ilyen helyekre bemenni. De azért ne legyek ennyire negatív, én mikor hazaérkeztem, akkor nekem nagyon nagy honvágyam volt, és nagyon vágyottam vissza. Nekem túl nagy volt a komfortzónámból a kilépés, és nem hozta ezt a plusz emléket. Viszont ugye tényleg az emlékek megszépülnek. Tehát ma már ott tartok, hogy Sierra Leone-ba szívesen visszamennék. Talán már Szenegálba is, mert Szenegálból nagyon sok minden kimaradt, és ott ugye én a dakari repülőtérről jöttem, és láttam a turista csoportokat. Tehát ott van tényleges európai értelemben turizmus, nem volt erre időnk, meg ott nem volt félelemérzetünk. Tehát azt kell mondjam, hogy a főútvonal hálózatuk jobb, mint a hazai. A mellékvonal nem, tehát a városokban nincsenek az utcák még aszfaltozva, de a főútvonalakat remekül kiépítették, autópályájuk van, és nagyon jó minőségű főútvonal, tehát lehet jól autózni, van jó benzin, és van szállodai infrastruktúra. Tehát oda bárkit merek biztatni, hogy nyugodtan el lehet menni, akár egyénileg, akár szervezetten. Biztos van látnivaló, de ennek ellenére a St. Louis az nekem nagyon nagy csalódás volt. Tehát én tulajdonképpen ilyen hiányérzettel érkeztem haza, mert mint turizmus kutató egy kicsit a turisztikai kínálatból, az attrakció oldalról többet szerettem volna megismerni, arra időhiányban nem volt mód, amit megismertem, az alul teljesítette az elvárásaimat. Mint mondtam, nekem több mint 10 éves vágyam volt ez az út, ami nekem ebből tanulság, és ezt főleg a fiataloknak mondom, hogy ne adjátok fel a vágyaitokat, ha akarjátok és tesztek érte, akkor előbb-utóbb el fogjátok érni. Ez volt az egyik tanulsága az egésznek. Ugye én mondtam, hogy kalandot vágytam, megkaptam, azt a nyers valóságot, az igazi Afrikát is megláttuk, és ugyanakkor, mikor hazaérkeztük, akkor nagyon tudtuk értékelni Magyarországot. Nagyon tudtuk értékelni, hogy ide születtünk Európába ilyen körülmények közé. Már az a szegénység elképzelhetetlen, ami ott van. Azt nem tudtuk elképzelni, hogy a kősivatagban, a homoksivatagban mit tesznek a tevék, a kecsék, amik ott vannak. Akkor nem beszélek az emberekről, akik szintén ott vannak. Nem volt egy bokor, egy fa, és mégis valamiből megértek az emberek. Úgyhogy értékeljük, ahol vagyunk, és becsüljük meg. Én is ezt az érzelmi részét domborítanám ki. Én nem azt hoztam haza, hogy valami hiányzott volna, hanem azt, hogy mit kaptam, mit láttam. Ugye már Indiában is volt egy ilyen megtérésem, ha lehet ezt így mondani. Talán rájöttem arra, hogy lehet, hogy egy picit túl sokat birtoklok, túl sok dolgom van, ami nem kéne, hogy legyen, mert minek? Tehát gyűjtögetünk, itt vásárolunk, mindenki rohangál össze-vissza, és valahogy rájöttem arra, hogy lehet, hogy kevesebb is elég lenne. Túl nagy azok a lábnyomunk, amik vannak. Most én nem azt mondom, hogy itt éljünk szegénységbe, szóval nem fog itt Buddha lenni, meg Jézus Krisztus, de hogy azért vissza kéne fogni a fogyasztásunkat, és nincs szükség ennyi dologra, ami az embernek van. De mire van szüksége? Amink nekünk viszont van. Jó levegőnk van. Nem is gondoljuk, hogy ezek mennyire fontos dolgok. Víz, de ivóvízre gondolok, de bármilyen víz jó, mert ott semmilyen vizet nem találtunk, hogy van felél a fejet felett. Tehát elképesztő mennyiségű hajlék, tehát olyan viskókba laktak, hogy ugye bementünk Dindefellóba egy olyan helyre, amit a Tibor nagyon élvezett, ökokemping volt az elnevezése, de most tényleg megint Gilvánfára visszamenni, tanítottam Alsó-Szentmártonban 1,5 évet, tehát jártam ilyen helyeken, tehát nem kellett Indiába eljussak ehhez, mert egész elég volt oda bemenni. Gilvánfán is voltam. Tehát egy ilyen házat kell elképzelni, ahol egy függöny az ajtó, és nagyjából nincs padló, meg vannak ilyen ágyak, ami stb. A WC az olyan, hogy kimegyek, kinyitok egy ajtót, akkor kimegyek, akkor van egy ilyen vályokból rakott ilyen kis előudvar, ami idáig van rakva, tehát mögöttem ott kecsék legrésznek, gyerekek fociznak, és akkor van egy guggolós WC, ahol pottyantok egyet, ugye papír az nincsen, mert eltömödik, hanem víz, és akkor ott ugye ennyi az egész. Most én nem azt mondom, hogy én erre vágyom, csak az, hogy így él több milliárd ember. És nem tűntek elégedetlennek. Tehát amikor tényleg bemegyek a boltba, és akkor ott valaki azon háborog, hogy most miért nincs az a kefir, amit ő megszokott, és fel van háborodva ezen, meg amit láttunk itt a Covid idején, hogy itt mindenki, mint az őrült, itt nem is tudom, tologatta a kocsit, de hogy minek, meg miért, azt nem lehet tudni. Tehát, hogy nekem ez egy picit ilyen érzésem volt, hogy én azért mondtam, hogy valahogy ezt látni kéne az embereknek,
hogy így Európából kimozdulva, de az délebbre kell menni, mint Észak-Marokkó, mert odáig most volt Osán, meg még az még Szenegában is volt, meg a Kerfurok, stb. Világa. Egészen addig a Casablanca Fez vonaláig ez egy eléggé, hogy úgy mondjam, európaizáltnak tűnő terület, tehát látszik a francia hatás, de hogy elindulunk délre lefele, Szóval egészen döbbenet. Tehát én sokáig én Debreceni vagyok, ide jöttem egyetemre Pécsre, itt éltem 20 évig, most kiköltöztem falura. Mert hogy nekem hiányzik ez amiről beszéltem, de nem akarok feltétlenül ennyire lemenni, csak az, hogy tényleg az ember azt gondolja, hogy vissza kéne egy picit fogni az embernek magát, mert egyrészt nem lesz jó, másrészt mi lesz ezzel a sok emberrel, akik majd ránk szabadulnak, mert most persze, hogy itt mosolyognak meg minden, de ezek el is indulnak. Egyébként, most nem azt mondom, hogy itt gyilkolni, meg erőszakolni, de hát azért ezt nem tudom, hogy meddig lehet elviselni ezeket a szituációkat, amiket itt láttunk, és el is indulnak nagyon sokan, de ez már messzire vezet, ez egy megint másik téma. Hát igen, és hogyha kvázi lekerekedve, mert azt gondolom, hogy Zoli indította ezt a kört a beszélgetés lekerekítése célzatával, hogyha hozzátettem ehhez azt, kicsit átfogalmazva, volt egyszer egy idősebb Plinius, aki azt mondta, hogy Afrikából mindig érkezik valami újdonság. Ez egy ősi kontinens, tényleg látjuk azokat a tradíciókat, amelyek átölelik a mindennapokat, látjuk ezeket, amiket elmeséltetek, a kontrasztosságot, de úgy értve újdonság, hogy valami, amit megértünk, valami olyan, ami ott volt, de valami új megközelítésben mutatta meg azt a színét, vagy azt a valóságát, ami aztán minket is átformál. És én azt hiszem, hogy akkor belétek valahol ott megjelenik ez amit mondanak egyébként, Afrika vírus, de nem az Afrika vírus, tehát semmi esetre sem ebola meg ilyenek, hanem tényleg az, ami úgy beleköltözik az emberbe, és valójában ezzel behúzza azt az újdonságot, amivel újra átgondoltat egy csomó mindent velünk. Egy kicsit hazatérni. Valami ilyesmi, igen. Úgyhogy ehhez csak gratulálni lehet nektek, és nagyon örülünk, hogy hazajöttetek.